Kaposvár nem kisebb célt tűzött ki, mint az, hogy az ország legbiztonságosabb városa legyen minden tekintetben. Szakemberekbe beszélgetve azt a javaslatot fogalmazták meg nekünk, hogy erre az egyik legjobb módszer, hogyha bekamerázzuk a várost. Egy olyan térfigyelő rendszert építünk ki, amely nem csupán a közterületeken elkövetett szabálysértéseket, rendetlenségeket tudja visszaszorítani. Itt egyébként nagyon határozott célunk az, hogy a térfigyelő rendszer kiépültével ez nagyon rövid időn belül legyen egyenlő a nullával, hanem sikeresen tud a rendőröknek segítséget adni abban is, hogyha valahol betörés történik. Végig tudják kísérni a városon keresztül azoknak a rendetlen embereknek a mozgását, amely hatékonyabbá tudja tenni az ő munkájukat. Az alapvető elvárás, hogy a rendszer az üzembiztosan és jól működjön, míg van egy elvárás a felhasználó, az pedig a rendőrség részéről, aki pedig ennél a rendszernél minél nagyobb felbontású képet, éjjel minél tisztább és világosabb képet szeretne látni, nem is beszélve az olyan technikai újdonságokról, amik az utóbbi években terjedtek el, mint például a különböző analitikai megoldások, a különböző rendszám loggoló megoldások, amelyekkel már komoly bűnügyi feladatokat tudunk ellátni. A kamera szempontból mindenképpen fontos és minimum követelmény volt az, hogy éjszaka is felismerhető képet adjanak, folyamatosan real-time rögzítésben és megfigyelésben legyenek a kamerák. Magyarul tudniuk kellett a 25 frame per szekundumot a legmagasabb, akár 3 és 5 megapixeles felbontásban is, illetőleg a speed dome-oknál egy nagyon komoly 27-szeres optikai zoommal kellett rendelkezniük a 2 megapixeles Full HD felbontás során. Ez szinte már olyan képminőséget tudunk ezzel produkálni ezekkel a kamerákkal, amelynél egy nagy főtérnél vagy egy park esetében is akár 50-100 méteres távolságból is kiismerhetően láthatjuk az elkövető arcát. A gépjármű forgalomnál pontosan láthatjuk a gépjárműveknek a típusát, a rendszámát, melyet a különböző városi ki- és bevezető pontokon elhelyezett LPR, úgynevezett LPR rendszámloggoló kamerákkal folyamatosan rögzítünk. Ezt az adatbázist online összeköttetésben frissítjük a BM adatbázissal. Magyarul elmondhatjuk, hogy Kaposvárra ki és be csak úgy lehet jönni gépjárművel, hogy azt naplózzuk, és körözött vagy lopott jármű esetében azonnal intézkedni is tud a rendőrség. Ezek a kamerák bent parkokban, 10 emeletesek között, játszótereknél, utak mellett, akár a Kaposvár melletti tó, a Deseda parkjában helyezkednek el, kívül a várostól akár 15-20 kilométerre. Úgyhogy mindenképpen egy olyan rendszerbe gondolkodtunk, amely egy gyűrűrendszerre épül, és erre a gyűrűrendszerre csatlakoznak föl a végpontok, a kamerák. Ez a redundáns hálózat ebből a szempontból is egy teljesen egyedülálló, hogy egy olyan üzembiztonságot tud kölcsönözni a kamerarendszernek, aminek úgy gondolom, hogy egyelőre az országban nem sok párja van. Mikrohullámú rendszerben gondolkoztunk, már csak amiatt is, hogy a későbbi bővítések során ez a rendszer is sokkal flexibilisebben változtatható, illetve bővíthető, illetőleg a város ezen úgymond egy saját önálló mikrohullámú rendszerrel rendelkezik, nem függ más szolgáltatótól, nem függ külső körülményektől. Közel 150 kamerának a 2-3 megapixeles képét kell minden nap, minden másodpercben továbbítani és rögzíteni. Ugye
egy laikus számára is érthető, hogy hatalmas adatmennyiségről beszélünk. Ez megközelítőleg 1 gigabit per szekundumos adatforgalmat generál. A biztonságtechnikában általánosan használt átjátszó eszközök, úgynevezett point-to-point antennák már nem voltak képesek ellátni ezeket az adatátviteleket. Sziasztok! Egy városi térfigyelő hálózatnak a mikrohullámú rendszere az nagyon sokféle elemből áll. Először is felépítjük a rendszernek a fő csomópontjai között az átjátszást 24 GHz-en. Itt nagyon nagy kapacitású berendezésekről beszélünk, amik akár 900 megabitet is át tudnak vinni. Majd ezeket a pontokat összekötjük 5 GHz-en, ahol megközelítőleg 200 megabites sávszélesség áll majd a rendelkezésünkre, 2 irányba is. Azért van 2 irány, mert így az egyik meghibásodása esetén a másik irányba a gyűrűn tovább el tud menni az adat, és nem szakadnak le azok a kamerák, amik a városnak ezen a részén vannak. Mögöttem látható egy Infinet bázisállomás. A gyűrűnek ez már a gyűjtő részét képezi, tulajdonképpen azokat a kritikus helyeket, ahol több kamerának a képét kell egyszerre begyűjteni, azokat mind az Infinet multipont rendszerrel gyűjtjük be, ami azt jelenti, hogy egy bázisállomáshoz több kliens is csatlakozhat, így kevesebb frekvenciát használnak fel, és végül ezeket az összeköttetéseket szépen továbbítjuk a központba egy 1 gigabites lézer segítségével, amit tartalékolunk egy 70 GHz-es mikrohullámú berendezéssel, ami szintén közel 1 gigabitet tud áthidalni. Magába a hálózatban 5 darab VLAN lett kialakítva, külön a gyűrűknek, illetve magának a menedzsmentnek is, a szerverszobának, illetve a rendőrségnek is megvan a maga külön VLAN-ja. Mind adatforgalmilag, mind megbízhatóság, illetve adatvédelem szempontjából lett ez így kialakítva. És nem utolsó sorban pedig lehetőséget biztosít arra is, ez a rendszernek ki lehet építeni olyanokat is, hogy a közlekedés biztonságot is segíteni tudja. Emellett nagyon sokat költöttünk önmagára a közterületekre. Csodálatos játszótereket építettünk fel, sok-sok 100 millió forintért. Ezeket is kamerával védjük és kamerával őrizzük, és hál' Isten, ha bár még csak a programnak a felén vagyunk, de már eddig is megmutatta az eredményt.